hely, és asztal, nyitás, picit jövök lefelé, följönnek az alkalmak, jobb tenyér fölfelé, amennyit jön hátra jobb, annyit megy előre és fölfelé a bal. Majmok visszaelése jobbra, jobb kézzel merítek, fordulok jobbra, bal meg előre. 2 fordul a bal kéz, jövök vissza. Itt már nem fordulok, a fölkard test mellett, csak cserél a két kéz. Fordulok balra, merít a bal kéz, jobb kéz előre, 1, tenyér 2, jövök vissza 3, és csak cserélek 4. Tessú jobb lábra, merítek jobb kézzel, és akkor jön a bal láb, jobb kéz együtt. Alapkéztartásban, ez ilyen homlokmagasságban. Ez picit emelkedik fölfelé, és akkor kilépek balra, bal kéz bal tér, jobb kéz jobb fül, megyek előre, söpröm a térdet, és tovább. Jövök hátra, fordulok, átjön a tessú bal lábra, zárom a jobb lábat, bal kéz jön fel egyszerre. Jobbra kilépek, jobb kéz jobb tér, bal kéz bal fül, söpröm a térdet, megyek előre. Most jön az összekötő rész, a nagy kör. Jövök hátra, fölemelem a kezeket, fordulok balra, megfogom a gömböt bal oldalt, hozom középre, és lábbal együtt jobb oldalra. Most lépek ki balra, és ferdélrepülés. Ugye a kupakot le, a befőttet föl. Hátra, fordul, átjön a testsúly, megfogom, jobb oldalra kilépek, és ferdélrepülés. Most, amit majd tanulunk, cserél a két kéz, jövök hátra, fordulok, cserél a kéz, zár a jobb láb, fordulok, cserél a két kéz, nyit a bal láb, fordul, csak a kezek cserélnek, fordulok, cserél, zár a bal láb, fordulok, cserél, nyit a jobb láb, fordul, csak cserél, és jövök balra, és itt jön majd a felállítás. Jó.